No, gyere a kicsekkel. Gyere a kicsekkel. Akkor az originál, hogy te mindig, nagy sejt, de nagy biológiával. Vai, te. Találjon. Ne arra üsses, valaki elfúrja. Direi che sono altro, non sai che tu. E non è che ti do, dai, se non è speciale, professionale. Ma tu venire ora un po' guardo per voi. Però se fai dei sei in un no. Tudod, amit nem csináltunk jó? No, ma io non ma fatto bene. Tudod, amit nem csináltunk jó? A kezdésben nem jól csináltunk. Miért nem tudod? No, mit basztatok el? Nem, vannak néhány jó, Fabi, fúrod meg. Meglátottam egy pasz munka, fúrod meg? Nem, látod akkor? Jó, vagy. Jó, de az most mit basztunk azon, nem értem. Hát, meglátod én. Most azok előtt. No, A légy hova jön aztán? nyaklatból. Valami nem jó. Mondom én nektek, elmenjézzük meg azt az írát. Aztán ti ezt megszereltétek jól, mi nem jó? Nem jó. Mi nem jó? Nem, ez a fele szívesen nem van. Mondom nektek, elmenjétek. Na, Ha te tökölüket... Jó Isten. Nem mondom. szélesen. Hogy volt mi felül van, nem értem. Mi nem jó? Nem jó. Mi nem jó? Te! Magyukó! Te! Hé, istennyiló! Te! Gyere ma fog meg a kúgyomat a padlót. Ne nézz azt a papírt, ma úgy se érted, mi van vagy. Papírjának megszedíteni. Hát nézd meg a talált, te! Hajj akkor egyszer. Mi nem jó, te van, kizajog az ablakon. Nem jön az ágy magára, nem látod milyen hülye néz ki. De hajj el, ahol hülyék vagyunk, nem az áll. Gyere, Fabi, oda. Én már alól szét van nyílva, ó, Istenem. Hol menjen, alól le van nyílva. Úgy megszerintják azt az ágyat mindjárt, nem ez még fáslátos se belül. Üres pahatom, de találom. A lényeg, hogy hosszú fényát akarunk, hogy jó. Akkor most jó vagy nem jó? Nem is tudom. Nem értem arra, hogy megnézem a papírnál. Ha! Na én azt megszereltem. Ez most indul a lencsemen. Most indul a lencse parfüm. Üdvök a lencsaport, hogy meg az üdvök a... Gyere. Ezt a dobot még máma kétszer nem dobhatom meg. No, én most mit csináljak? Hol az az írásod, már van elbasztunk ott, nézd meg. Mit basszolok el? Hol lesz mészerelve a lécek sokról, azok a szamarságok? Az ágy alá! Nem kell most átegyük? Ne, ráírulnak is. Hogy azok megmaradt, nincsen bíró. Egyébként egyébként nem szar. De egy valaki a tempa? Hát miért van négy darab? Négy darab?